Elnök úr, tisztelt Országgyűlés, tisztelt képviselőtársaim! Nagyon fontos törvényjavaslat fekszik előttünk. A T/per 4663-as számú, a korhatár előtti nyugdíj megszűnéséről és a korhatár előtti ellátások szolgálati járandóságról szóló törvényjavaslat. Ezt a javaslatot az Ifjúsági, a Szociális, Családügyi és Lakhatási Bizottság megtárgyalta. 16 igen és 4 nem szavazat mellett általános vitára alkalmasnak találta. Tisztelt képviselőtársaim! A törvényjavaslat egyik nagyon fontos célja, hogy végre nevén nevezzük a dolgokat. A nyugdíj valóban nyugdíj legyen. Végre érvényesüljön az az alapelv, hogy a nyugdíjat csak azok kapjanak, akik elérték az öregségi nyugdíjkorhatárt. Az öregségi nyugdíjkorhatár előtti ellátások, ezek nem nyugdíj lesz a neve, ezeknek az ellátásoknak a fedezetét nem a nyugdíjbiztosítási alapból fogják biztosítani. Ezáltal kiegyenlítődhet a nyugdíjbiztosítási alap is. A cél az, hogy a nyugdíjkiadások ne haladják meg a nyugdíjjárulékokból származó munkáltatói és munkavállalói járulékbevételek összegét. Nagyon fontos az is, hogy a társadalom számára letisztuljon ez a rendszer. Mindenki világosan lássa, kinek milyen ellátás jár, és milyen jogviszony után. Nem tartható az az állapot, hogy kis túlzással élve minden szociális jellegű ellátás nevében benne szerepeljen a nyugdíj szó. A törvényjavaslat alapján valamennyi nyugdíjkorhatár előtti ellátás megszűnik, kivéve a nők 40 éves jogosultsági idővel igénybe vett ellátása. Ezek helyébe a nyugdíjkorhatár előtti ellátás lép, és a korábban megállapított összegnek a folyósítása mellett. Amikor az érintettek elérik az öregségi nyugdíjkorhatárt, akkor tényleges öregségi nyugdíjassá válnak. Ugyanaz az ellátási összeggel, ez az összeg nem változik, ezt továbbra is megkapják. A korhatár előtti ellátások összege évenként a minimál infláció mértékével emelkedni fog. Hangsúlyoznám, hogy azok a nők, akik megfelelnek a 40 éves szolgálati idővel és a kedvezményes nyugdíjba vonulás feltételeinek, továbbra is öregségi nyugdíjat fognak kapni. A szolgálati nyugdíj helyébe a szolgálati járandóság lép. A szolgálati járandóság azoknak jár, akik az 57. életévüket 2011. december 31-ig betöltik, ezt követően öregségi nyugdíj ellátásra lesznek jogosultak. A törvényjavaslat szerint az 57 év alattiak szolgálati járandósága a személyi jövedelemadó mértékével csökkentett összegben fog járni, az ellátást bocsánat, még egyszer. Tehát 57 év alattiak szolgálati járandósága a személyi jövedelemadóval mértékével csökkentett összegben jár, és az ellátásuk nem csökkenhet 2011 a minimálbér összege másfélszerese alá. Aki tartalékos állományba lépnek vissza, azok mentesülnek a személyi jövedelemadó befizetése alól. Mindkét ellátás mellett keresőtevékenységet lehet folytatni, de az éves jövedelem nem haladhatja meg a minimálbér 18-szorosát. A törvényjavaslat célja és tartalma egyértelmű. A nyugdíjbiztosítási alap kiegyensúlyozásának megteremtése, és a korhatár előtti ellátásoknak a fedezetét pedig a Nemzeti Szociálpolitikai Alap fogja biztosítani a központi költségvetés által.
A nyugdíjrendszer átlátható rendszert fog teremteni, a könnyített szolgálat, a rendelkezési állományon keresztül, így a nyugellátásra jogosultak nyugdíja biztos alapokon nyugvó és finanszírozhatóvá válik. Kérem képviselőtársaimat, támogassák ezt a törvényjavaslatot. Köszönöm megtisztelő figyelmüket.